Ja, und heute präsentiere ich eine richtige ungarische Fischsuppe, so wie sie Itzo, eine Superköchin aus Ungarn, macht. A halászlé olyan, mint olyan híres Magyarországon, mint a jó pörkölt. És a jó pörköltnek is van több változata, így a halászlének is van több változata. De ami fontos, hogy jó alapbázis legyen. Az alapbázist csinálhatjuk pontyfejből és a pontynak a többi apró részéből, vagy apró halakból és plusz pontyot hozzá. Ez egy nagyon fontos dolog, és a hagyma, ami szintén fontos, tehát ezzel együtt megfőzni az apró halakat, vagy a pontyrészeket, és amikor ez a művelet készen van, akkor átpasszírozzuk. Ez az alap. Amikor a bázis, tehát az alappal készen vagyunk, a halászlé alappal, akkor szépen lepasszíroztuk, felengedjük, először is magyar paprikával, piros paprikával meghintjük ezt a passzírozott alaplét, és felengedjük vízzel. Ezt megmelegítjük jó forróra, és beleengedjük szépen a ponty, a fogas, vagy egyéb jó halfiléket. Pár percig főzzük, egy 5-6 percig, és tálaljuk. Köszönöm Jó szépen! étvágyat! Jó is volt! Köszönöm szépen, Nagyon Izuka! szívesen. Nagyon... Na ja, dann kann ich nur mehr sagen, Jó étvágyat! köszönöm szépen!